Kis Judit Ágnes, Babaróka ajándéka. A kölyök őrző. Mamaróka olyan lelkesen mesélt a kölyök őrzőről minden elalvás előtt, hogy Babarókában is felébredt a kíváncsiság. Végül már ő nyúzta az anyukáját, hogy menjenek, nézzék meg, ne üljenek otthon a kotorékban. Mamaróka egy darabig kérette magát, aztán kézen fogta Babarókát, és elindultak a kölyök őrző felé. Ahogy leszálltak a buszról, azonnal megpillantották. Óriási kert volt, hintával, csúszdával, terebélyes fákkal a mókusoknak és a peléknek, röpdével az ügyetlenebb madárfiókák számára, tavacskával az ebihalaknak, lapos kövekkel a növendékgyíkoknak, pocsolyával a vadmalacoknak, kisebb-nagyobb lyukakkal az ürgéknek, nyusziknak és kisegereknek. Egy megfáradt paradicsommadár jött elő a fogadásukra. Lankadtan húzta farktollait a földön. Isten hozott benneteket! Babaróka éppen köszönt volna, ahogy illendő, mikor olyan különöset látott, hogy megfeledkezett magáról és hangosan felkiáltott. Anya! Ez mi? Egy tulipán sétált feléjük. Mamarókának is tátva maradt a szája. Egy sétáló tulipán. Nagyon ritka. Már hallottam róla, de még sosem láttam. Addigra a tulipán odaért hozzájuk, és rájuk mosolygott. Semmi nem mosolyog olyan szépen, mint egy tulipán. Bocsánat, mondta zavartan Mamaróka. Semmi baj. Mosolygott zavartalanul a tulipán. Megszoktam, hogy megbámulnak. Gyertek, nézzetek körül. És a játékok felé terelte Babarókát. Babaróka épp a kanyargós csúszda tetején állt, mikor ricsaj támadt. Kurrogás, kaffogás, morgás és csivitelés. Egy termetes víziló közeledett mindenféle ínyentséggel megrakott tálcával. A fejét ellepték a fiókák, a karjába kis majom kapaszkodott, a hátán apró menyét sivalkodott, a többi állatkölyök körbeugrálta, alig várták, hogy ehessenek. Babaróka nagyot nyelt, ahogy az illatok megcsapták az orrát. Ő a harmadik felnőtt itt nálunk, intett a víziló felé a paradicsommadár. A sétáló tulipán pedig Babaróka fejét simogatta meg. Azt hiszem, kis róka, neked is jut talán egy zappelyhes joghurt. Azzal elimbolygott hosszú, vékony szárán. Babaróka el volt ragadtatva. Még a száját nyalogatta, de már rohant, hogy felfedezze a játékokat. Gödröt ásott a puha homokba, és színes kavicsokat keresett a tavacska sekély vizében. Mamaróka alig tudta hazaterelni, mikor a többi állatkölyök a paradicsommadár köré gyűlt, hogy meghallgassa a mesét a délutáni sziesta előtt. Másnap kora reggel Babaróka már ott toporgott az ajtóban. Menjünk, menjünk a kölyök őrzőbe! Amikor azonban odaértek a hatalmas kert kapujába, és Mamaróka lehajolt hozzá, hogy búcsúzóul átölelje, inába szállt a bátorsága. Inkább ne menjünk be! Dehogy nem, bátorította Mamaróka. Tegnap is milyen jól érezted magad. Nézd csak, ott a puha homok, a tavacska. Maradj itt velem! Nyöszörögte Babaróka sírós hangon. Jaj, ne kezd újra! Nyöszörögte Mamaróka is sírós hangon. Megbeszéltük, hogy nem lehet. El kell mennem dolgozni. Babaróka kétségbe esetten kapaszkodott az anyukája lábába. Ugye nem hagysz itt? Nyűszített halkan. Mamaróka tanácstalanul nézett jobbra-balra. Ekkor ért oda hozzájuk a tulipán. Lehajolt Babarókához és magához ölelte. Hagyta, hogy Mamaróka betegye maga után a kertkaput, és szó nélkül nézett az utcán egyre kisebbnek látszó alakja után. A sétáló tulipán fölemelte, magához ölelte hosszú zöld leveleivel, ringatta, közben sárga-piros virághangon énekelt neki. Így vitte be a kertbe a többi kölyök közé. Babaróka lassan megnyugodott. A sétáló tulipán gyönyörűen tudott énekelni.
Amikor letette a földre, akkor sem engedte el. Ha akarod, suttogta, ma egész nap foghatod a kezemet. Rámosolygott. Senki nem tud olyan szépen mosolyogni, mint egy sárga-piros tulipán.